Sziasztok, kecskemétiek! Ez itt az Angéla letisztázza podcast műsorának első része. Szia, Alex! Szia, Angéla! Sziasztok, kecskemétiek! Izgalmas témákat hoztam neked a mai napra. Ó, Alex! Szeretem az izgalmas témákat. Kezdjük a legizgalmasabbal, amit szerintem mindenkit érdekel. Magyar Péter hotelszobás története. Egy kis ízelítőt adnék belőle, hogy Magyar Péter akármennyire is mondja azt, hogy nem szereti a fiatal nőket, mert volt egy ilyen kijelentése, azért szeret az ő társaságukban lenni, de Angéla, átadom neked, hogy te erről mit gondolsz? Hát figyelj, most így őszintén nőként elmondom, hogy én Magyar Péterről így, mint férfi nem gondolok semmit, mert nekem az ilyen típusú férfiak nem jönnek be se deréktől lefelé, se deréktől felfelé, de mindenféleképpen megvan róla a véleményem. Tehát egy az, hogy milyen hiteltelen egy ember. Mert ha jól tudom, amikor Evelinnek hagyta magát elcsábítani, akkor már együtt volt Ilikével. Tehát már itt nálam ellőtte a pöttyöst. Aztán utána, hogy hagyta magát elcsábítani, és ezt a hölgyet nem egy exkluzív fotelszobába, vagy saját magához viszi fel, hogy méltóképpen együtt lehessenek. Na itt másodszorra rúgta el a pöttyöst. Aztán amikor bevezette egy droggal teli házi buliba, és Magyar Péter átvonult a szobán, és bement a kisebbikbe, és ott együtt töltötte Evelinnel az egész napot egészen délig. Na ott aztán politikusként is elvágta nálam a dolgokat, meg saját magát is, mert én azt gondolom, hogy egy politikus, aki erre a pályára szánja a fejét, annak tényleg valóban felelősséggel kell élnie. Felelősséggel kell élnie, hogy megiszok-e egy pohár bort, hogy szórakozok, hogy élek, hogy nevelem a gyerekeimet. És Magyar Péter, amikor meglátta, hogy ezen a házi bulin drog is van, és ő ennek ellenére bement, akkor ott elkövetett egy hibát. Én azt mondom, hogy igen nagy hibát követett el. Mert ezt egy olyan politikus, aki felelősséggel gondolkodik, és én is ezt tettem volna, hátat fordítok, kimegyek ebből a helységből, én feljelentést is teszek. De Magyar Péter nem tette ezt meg. Bement, jól érezte magát, és a bolond még elmondja a videóba is. Tehát kijön egy kép egy szobáról, és Magyar Péter 2 nap múlva beval mindent. De nem mindent, mert valamelyik nap kijött az a kérdés is, hogy biztos, Péter, hogy nem nyúltál a droghoz. Tehát érted, hát hiteltelen, nekem hiteltelen ez az ember, és szerintem ez a kis magánsztoria, ez nem is érdemel annyit, hogy itt most tovább ragozzuk róla a szót. És mit gondolsz, hogy ebben a történetben is a mentelmi joga mögé fog bújni? Ó, hát figyelj, hát ha kijön még valami biztos itt, akkor valószínűleg. Hát valószínűleg, mert Brüsszelnek szüksége van Magyar Péterre, ha csak itt nem arról van szó, hogy már ez egy belső indítatású dolog volt, és belülről akarják Magyar Pétert leszedni, mert akkor nyilván a kapitány lesz az utódja Magyar Péternek, akkor ez már Brüsszelben is le van zsírozva, úgyhogy Magyar Péter repül. Köszönöm, Angéla, hogy felhoztad így Brüsszelt ezzel kapcsolatban. Érdeklődnék nálad, te mit gondolsz arról, hogy a Tisza folyamatosan azt mondja, hogy ő békepárti, de ugyanezt vallja a Fidesz is, és mit gondolsz, mi a különbség köztük? Alex, én most próbálok teljesen elvonatkoztatni attól, hogy én fideszes vagyok és jobboldali. Tehát most én egy ilyen átlagos embernek előadom magamat, és látom a tévében, hogy mik jönnek le. Látom azt, hogy Magyar Péter kimegy Brüsszelbe, beszél Donald Tuskkal, kimegy, beszél Weberrel, Ursulával, állandóan ott sürög, forog az ő környezetükbe, és tudom azt, hogy ezek a politikusok és a brüsszeli politikusok azok egyértelműen ukrán pártiak, tehát azt kimondják, már több brüsszeli politikus is kimondta, hogy ők bizony fegyvert fognak küldeni, az európaiak pénzét is Ukrajnába fogják küldeni, és humán erőforrást is. Több országban bevezették újra a sorkötelezettséget, most megszavazták a 90 milliárd eurós támogatást Ukrajnának, tehát ha én ezt látom, mint egy civil ember, akkor én azt gondolom, hogy Magyar Péter
háborúpárti politikus. Ha viszont azt látom, hogy Orbán Viktor szaladozik hol Donald Trumphoz, hol pedig Putyinhoz, és összehozza őket, és nemet mond a brüsszeli szankciókra, amik kényszerítik Oroszországot, akkor nekem ez úgy tűnik, hogy igen, Orbán Viktor viszont egy békepárti politikus. És ugye itt állandóan elmondják, hogy jaj, mert Orbán Viktor az oroszoknak vagy Putyinnak a kedvében akar járni, és egy Putyin barát. Én azt gondolom, hogy Orbán Viktor azt tartja szem előtt, hogy a Magyarországnak és a magyar népnek mi a jó. Ha ez gazdaságilag azt kell, hogy jelentse, hogy igen, mi olcsóbb energiát veszünk Oroszországtól, akkor ez legyen így, de ez egy gazdasági kapcsolat. Ettől még Orbán Viktor gondolhatja azt, és azt is gondolja, hogy Putyin megtámadta Ukrajnát. De ez nem szabad, hogy a magyar embereket befolyásolja. Tehát ez akkor is, akármit gondolunk érzelmileg erről a történetről, itt egy a fontos, hogy Magyarország maradjon ki a háborúból. Ez így van, és én azt gondolom, hogy Magyar Péter mindent elkövet, ugyanúgy, ahogy a jelöltjei is ezt vallják, és megkapták a megfelelő kiképzést ebben, hogy mit és hogyan tegyenek. Itt említetted Kapitány Istvánt is, hogy valószínűleg lecserélhetik Magyar Pétert. Ugyanezt gondolom, amit te így elmondtál, hogy ő is megkapta ezt a brüsszeli kiképzést, hogy mit kell tennie ahhoz, hogy Magyarországot is a háborúba vigye. Ebből mi nem kérünk egyáltalán. Hát szerintem Kapitány nem kellett kiképezni, mert Kapitány Istvánnak a múltja azért egy hatalmas nagy globalista vállalkozóként szerintem egyértelmű. Egy nagyon tehetséges vállalkozó ő, és egy nagyon tehetséges és okos ember, mondta Szijjártó Péter is, de ennek ellenére nem biztos, hogy Magyarország vezetésére alkalmas lenne, hisz eladná az országunkat, és csak tényleg arról beszélne, hogy tudná a globalistáknak kijátszani, illetve olyan üzleti feltételeket teremteni, amik csak kiszivattyúzzák Magyarországról a pénzt. Kapitány István azért bemutatkozott már a filmben is, nem? Tehát azért, ha abból kiindulunk, akkor ott mindent már elárult. Igen. De hogy maradjunk így a Magyar Péter jelöltjeinél, azért Kecskeméten van kettő jelöltünk is, akiket nagyon szeretünk, iróniában mondtam, hogy szeretünk. Első körben így Molnár János tiszás képviselőjelöltet ről kérdeznék, hogy a videóit a mai napon és több napon keresztül figyeltem, és folyamatosan nem tud mással érvelni és videót készíteni, mint a Cifrapalotáról. Mesélj, Angéla, nekünk erről a Cifrapalotáról, hogy valójában mi az oka annak, hogy azzal kampányol, hogy mi nem teszünk meg, vagy nem tettünk meg olyan lépéseket azért, hogy megkapjuk azt az úgynevezett toppos pályázatot. Erről mondanál nekünk? Igen, a uniós toppos pályázatot. Hát na itt is a tiszás választók jó meg vannak vezetve, hogy úgy mondjam, mert ugye a Tisza folyamatosan azt kommunikálja, hogy Magyarország azért nem kapja meg az uniós forrásokat, mert nem felelünk meg a jogállamiságnak. Ez nem igaz. Magyarországra érkezett egy nagy bizottság, kivizsgálták a magyar jogállamiságot, egyértelműen megfelelünk a jogállamiság törvényeinek. Viszont Ursula von der Leyen elmondja több videójában is, hogy az uniós forrásokat azért vonják meg Magyarországtól, mert nem vállaltuk be a migránskvótát, és nem vállaljuk be az LMBTQ lobbit sem. Na, hát és innen jönnek ezek a toppos pályázatok. Ezek a toppos pályázatok, ezek uniós forrásból lehet pályázni rájuk. Természetesen a magyar államnak is hozzá kell tennie a megfelelő forrás részt, és ezeket visszakapják. Azért van a Cifrapalota felállványozva már azt hiszem jó pár éve, mert visszatartják ezeket az uniós forrásokat. Azért, mert Magyarország nem felel meg az LMBTQ lobbinak, és a migráns kvótát sem vállalta be is. Molnár János, hát ez a Molnár János, figyelj, na,
Tehát folyamatosan olyan dolgokat állít, ami nem igaz. Tehát én mindig elmondom a videóban, hogy Molnár János hazudik, de hát ha csak ezt tudom róla mondani, akkor tényleg így van. Hazudott a Cifrapalotával kapcsolatban, most azt hiszem a busz közlekedéssel is, de ezt nem akarom lelőni, mert ez is egy jó kis videómnak az anyaga, tehát azzal is hazudott. Molnár János szinte folyamatosan csak vetít. Sőt, valamelyik nap el is kaptam, Alex, azt hiszem te is ott voltál, ugye? Ez teljes mértékben így van, és valahogy úgy érzem, hogy beakadt a lemez, nem? Igen, Te erről mit gondolsz? Hát én azt hiszem, hogy ő zavarban volt, és nem tudott semmi mást mondani, csak azt, amit betanítottak neki, hogy... Nagyon sajnálom, ha zavarba jött. Hát, szegény. Mondjuk a kamerát látva az ember zavarba tud jönni azért. Igen. Na. De azért jó, sétáltunk, és végig elmondta, hogy a Tisza párt, nem is tudom, vagy hogy ő a kecskeméti emberekért tesz. Hát nem tudom, hogyha itt lebombázzák mondjuk Kecskemétet azért, mert itt van egy katonai repülőtér, akkor nem tudom, hogy ő mit fog tenni, vagy egyáltalán hogy gondolja ezt az egészet. Köszönjük szépen köszönöm szépen ezzel kapcsolatban amiket elmondtál. Nem tudom, hogy mennyire vagyok ebben úgymond jártas, de érdekelne engem ez a Víz a tájban program, mit lehet erről tudni? Mesélj erről, kérlek. Hát ezt a másik tisztás jelöltünk, Csőszi Attila ütötte meg a bokáját ezzel kapcsolatban, mert azt hitte szerencsétlen, hogy majd mond itt egy nagy dolgot, hogy ő aztán a szárazság, ugye a kiszáradás ellen küzd, és hogy vissza kell a vizet a földbe tenni, és ő ezt a programra teszi fel, és hogy a Tisza ezért fog dolgozni. Csak szegény azt felejtette el, hogy ez a program már egy éve megy. Tehát ezt a programot a magyar kormány már egy éve elindította, Vizet a tájba című projekt. ahol 170 milliárd forintot áldoztak erre a projektre, ahol arról szól, hogy a Kiskunságot és a kiskunsági homokhátságba a csatornákon keresztül, illetve a Dunáról levezetik a vizet, a csatornákat kikotorják, és újra vízzel telítődjenek ezek a csatornák, amiből majd a mezőgazdaságban dolgozók tudnak locsolni. Az esővizet ugye abba lehet gyűjteni, és teljesen megpróbálják egy új stratégiával a vizet visszatartani ebbe a homokos, illetve a föld szerkezetébe. Úgyhogy Csőszi Attila itt is rugott egy nagy pöttyöst el a világűrbe, mert szegénykém ő még csak most kezd ezen el gondolkozni, amit már a magyar kormány megvalósított, de különben ők ilyen nagyon cseresek, mert így mindig azt a programot hirdetik, amit a magyar kormány ez már évek óta csinál. Igen, és ez a gondolat megfordult a fejembe, hogy megkérdezem tőled, hogy miért utánozza folyamatosan az Orbán kormányt a Tisza párt, tehát hogy akár milyen lépést is tesz Orbán Viktor és az ő pártja, akkor azt Magyar Péterék mindig próbálják, minthogy az ő tervük, megálmodott tervük lenne, amikor ez csak egy lemaradt futás. Hát igen. Figyelj, nézd, Magyar Péter, hát szégyeljük, vagy nem szégyeljük, bizony a Fideszből jött, vált ki. Hát én úgy gondolom, hogy a Fideszbe is azért nem kapott egy olyan lehetőséget, mert ő mindig valaki után futott. Tehát ő neki, én úgy gondolom, hogy egy ideig ott ült a Varga Judit szoknyája mellett, nevelte otthon a gyerekeket, és biztos, hogy őt ez megviselte mentálisan is, én azért ezt is el tudom képzelni, és ő mindig egy ilyen pótlék volt, és szegény most nem tud újat mutatni. Tehát abban nőtt föl, látta mindig az Orbán Viktor, nagyon szépen beszélt mindig Orbán Viktorról, és én úgy gondolom, hogy Magyar Péter nem tud többet. Nem tud többet csak lemásolni. És nem tudom, hogy ezzel ő hogy tud elszámolni magában, hogy tudja ezt kigondolni, hogy ő egy országot el tud vezetni. A Tiszának sose volt, és nem is lesz önálló gondolata. Tehát ezt én így kimerem mondani, hogy folyamatosan az utánzás és semmi más az, ami a saját ötletük, tervük. Nem véletlen valósítják meg a brüsszeli terveket is, és próbálnák megvalósítani, de több-kevesebb sikerrel, és
bízunk benne, soha nem is fogják tudni megvalósítani. Hát nézd, Alex, én azon leszek, meg gondolom te is, hogy a Tiszának ne sikerüljön azt elérnie, hogy hatalomra kerüljön Magyarországra gond, mert igazából nem az a probléma, hogy van egy ellenzéki pártunk, mert kell egy ellenzéki párt, én azt gondolom, mert az sem jó, hogy ennyi ideje kétharmaddal kormányozunk, teljesen én is látom, én jobboldali fideszes vagyok, de nem elvakult. Tehát én pontosan látom a hibákat, gondolom, hogy min lehetne változtatni, de a Tisza az valóban nem egy opció nekünk, mert nincsenek nemzeti érzései, nemzeti érdekei, teljesen eladósítaná az országot, és legfőképpen pedig a szuverenitásunkról kellene lemondani, ha egy Tisza kormányunk lenne, és én ezt nem szeretném. És szerintem ezt nagyon sok magyar nem szeretné. Sokan nem szeretnék, és itt első körben én, mint fiatal szeretnék a fiataloknak annyit üzenni, hogy mi nem tapasztaltuk meg azokat a dolgokat, amiket a nagyszüleink megtapasztaltak, és ők tudják nagyon jó, hogy milyen az, amikor egy ország háborúban van. És az, hogy más okozza a háborút, és úgymond saját országunkért kell harcolni. Ebben még talán azt mondanám, hogy saját országomért harcolni, de egy másik országért nem. Én úgy gondolom, hogy a Tisza ezt tenné velünk, és én ezt nem szeretném. Így van, úgyhogy mindenféleképpen még szeretném azt is elmondani, Alex, hogy már lehet, hogy nagyon sokan tudják, de március 15-én mit csinálsz? Én nekem egy nagyon jó programom lesz március 15-én, az pedig nem más, mint a békemenet. Minél többen el kell, hogy menjünk, és minél több fiatalt kérek arra, hogy álljunk ki Magyarországért, és menjünk el mindannyian a békemenetre. És bízom benne, Angéla, hogy te is jössz a békemenetre. Én biztos, hogy megyek, Alex, mert ez a választások előtti utolsó békemenetünk lesz, és azt gondolom, hogy mindenféleképpen ezt meg kell mutatnunk, hogy együtt erők vagyunk, és mindenféleképpen kell ezt látnia mindenkinek, hogy mi vagyunk a nemzeti többség. erő, és mi vagyunk a többség, és április 12-én oda fogjuk tenni az X-et, és meg fogjuk mutatni, hogy megvédjük a hazánkat, és a nemzetünket, és a gyerekeink jövőjét. Így van. Köszönjük szépen megtisztelő figyelmeteket, ez az adásunk véget ért. Köszönöm szépen, Angéla, hogy én is köszönöm az első résznek is vendége lehettem, vagy műsorvezetője, hogy hogyan is fogalmazzunk ebben. Ahogy alakul, várjuk a kérdéseket, minden kérdésre fogunk válaszolni, Alexnak is feltehetitek, nekem is feltehetitek a kérdéseiteket, és tényleg itt tabuk nélkül fogunk mindenről beszélni, ami benneteket is érdekel, mert ezért ez a címe, hogy Angéla letisztázza, mert mindenre válaszolunk. Ugye, Alex? Így van, és bízom benne, hogy lesznek vendégeink is, akikkel tudunk beszélgetni. Én Köszönjük nektek! Köszönjük. Szia, Kecskemét! Sziasztok!